Sziasztok! Team Fortress 2 gameplayemnek harmadik része lesz. Akkor kezdjük is. Na, ez a jazz, ez már nem tudom, hanyadjára lő le, de írják is, hogy hacker a gyerek, de ez még nem hiszem, hogy olyan biztos. Inkább kis pisztollyal megyek. Nagyon laggol. Majd meg kell várni még, hogy helyreállja a... Hát lehet, hogy mégis az lesz amúgy ez a gyerek. Meg kell várni, hogy az FPS helyére álljon, mert ez így nem lesz valami jó. Na, innen. Átöltök. Így. Takarodj meg. De telébe kapott a gyerek. Ez így nem lesz jó, ez így nem lesz jó. Jó. Gondoltam, hogy valaki lesz itt. Nem. 2v1, ez így rohadtul nem érvényes. Most nem is vagyok valami nagyon jó formában, úgyhogy ez így fog menni szerintem. Nagyon jó lesz így. Na, Csiram Medic itt a Campert védi, vagy healeli, nem hogy már healelni azt az embert, aki tényleg mozog. Tényleg előre megy. Hát ő tudja. Legyünk kicsit mondjuk demómennel. Ja, legyünk demómennel. Igen, amúgy más szerveren is leszek, úgyhogy nem csak ezen az egy szerveren leszek. Oda föllövök pár. Hát ez nem ment valami sokáig. Elnézést, hogy kicsit belefújtam a mikrofonba, de ez jó nagyot kapott. Betölteni is kéne. Nigger gyerek, nigger fak. Nem megy nekem ezekkel a kasztokkal. Nekem csak a scouttal amennyire megy, ugye. Már megint. Ez jó, mondjuk azért ezek szerencsék, tehát jó, nem mindegyik szerencsé, de azért a legtöbbi az. Látjátok, most se kaptam telibe. Basszus. Nem kempelek csak? Valaki nagyon kikapott. Most menjünk heavyvel. Igen, most ez a bronz bestia van rajta. A képminőségért elnézést kérek. Ja, az velem van. Így. Akkor valahol itt van. Nem. 5 second my sentry. Mivel menjünk? Sniperrel kicsit csipázzunk le embereket. Oké. Akkor ide beállunk szépen. És hát nem állunk be. Hát ez a jazz gyerek, az elég jó tolja. Vagy jó tolja, vagy a hack tolja jól. Mit csinálnak azok? Basszus. Jó, ez hacker, ez. Nem is, méghozzá nem is célzott bele, tehát
Jó, Menko ellett majd lehet. Jó, folytatás. Mindig videó közben találok ilyeneket. Amikor nem videózok, soha nem találok cuccokat. Hey. Jó, jó. Nem tudok eljutni, nézzék, 2 lépést megyek, azt megölnek a spályok. Meg sniperek, meg a minden. És nagyon bele a gold. Ezért elnézést. Nem megy nekem a sniperrel. Menjünk vissza scoutra. Ezzel mindjárt valamennyivel jobban fog menni. De... Jó, hát szekker az a gyerek. Úgy, ahogy van. Jó, most nem vagyok az élvisztés, de... Azért... Aj, nem. Azt hittem, már megint az a gyerek ölt meg, de... Hogy tud ilyen messziről megölni ezzel a kis... Jó, mondjuk tudom, hogy erős nagyon... Ez nem jó. Jó, hát ez most nem megy valamiért nekem. Ez most nekem nagyon nem megy. Akkor hogy mondjam. Köpőlégy. 15. 20-ból. Jól van. Remélem, hogy kapok is érte valamit. Kösz medik. Ezével voltam. Nem jut eszembe a neve a fegyvernek. Na, azt tudom, hogy nem ezzel a simával volt, azt tuti. Hova lett? Igen, amúgy most egy krites szerven szeretek játszani, majd adhattak ilyen krites küldetéseket is. Bocsánat a laggért. És meg valami nagyon belag volt nekem, meg úgyis sokan is vannak a szerveren. Jazz Bunny. Úgyhogy most elég sokan vannak a szerveren, de ugye a krites is, és akkor... Ja. De már úgyis lassan vége lesz a videónak. Ez az megy ki Heavyvel. Na legalább ez normális, ez medik. Nem azt a campert híleni. Jó, nem is vettek még HP-t. Szép medik. Vagy medik már Heavy. Most nagyon belaggolt valakitől a szerver. Ja. Leesett a gyerek, ezt tudom. Júj, lőjed, ez az. Volt. Az is. Yeah, ez nagyon súlyos. Ez a 3 kill az szép volt. És hát az 2 az, vagy 1 az azt hiszem, hogy assist volt. De mindegy. Akkor is belelőttem. Azt hittem, hogy a Soldier kapott el, nem ez a hacker gyerek. És hát nem biztos, hogy hacker, csak lehet, hogy akkora kocka, hogy nincs, azt egész nap itt játszik, és azért ilyen jó. Hát jól van. Ez az.